Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk a Festői Tátrában. Éppen készülődnünk elindulni a hegyre. Célunk pedig nem más, mint a Tériház, ami a Magas-Tátra legmagasabban fekvő, télen is nyitva tartó menedékháza. Hogy ez milyen magas? Nos, 2000 méter fölött. Bizony Magas-Tátra nevű településen vagyunk. Kezdetektől fogva üdülőközpontnak épült, ott a híres Grand Hotel szemben egykor légúti megbetegedések népszerű kezelési célpontja volt. Ez a templom pedig még második János Pál pápát is fogadta, majdnem 30 évvel ezelőtt. A lustább turistákat vonat szállítja. Hókotrós vonat. Már a hegyre kapaszkodtunk fel, a távolban pedig impozánsan gigantikus csúcsok rajzolódnak ki. Egy impozáns völgy mellett található mindez a látvány. Nézzük meg még egyszer közelről. Mondtam húgomnak, mert húgomnak mondtam, hogy tuti a számomat is letudott. Jaj, egy zsebkendőt kapok. Ez nagyon nehéz. A jól ismert csobogás a Tátrában is megtalálható. Tovább folyik. A csobogás mellett folytatjuk túránkat. A Tátra büszke csúcsainak irányába. Abszolút lélegzetelállító látványban van részünk. És nem csak nekünk, hanem az összes túrázónak, aki erre jár. A napsugarak ott törik át. A hegy csúcsát. Folytassuk át utunkat a meglehetősen napsütötte tájban. Szemfüles nézőink jól hallják. Csobogás. A csobogással szemben pedig gyönyörű havastáj. Menjünk hát tovább. Folytatjuk túránkat, most éppen a fenyves erdőben tartózkodunk. A csobogás azonban itt is elkísér minket. Hogy tetszik? Jól tetszik? Behavazott ösvényünkre járva egyszer csak megpillantottuk a fellegeket alattunk. Micsoda látvány! Utunk folytatódik. Gigantikus hegyláncokkal határolt ösvényeken. Jó hírem van számunkra, ugyanis célpontunk már látótávolságon belül van. Téri Ödön híres menedékháza. Már csak mint egy órányi kaptatásra van tőlünk. Kaptassunk hát. Tovább! Kedves nézőim értekében remélem, hogy senki nem unja még a sziklák látványát. Én ugyanis biztosan nem. Neked hogy tetszenek a sziklák? Csodálatos. Tagadhatatlanul közeledünk a menedékházhoz. Rossz hírem van. Versenyfutásunk a felhővel vesztésre áll. Egyre jobban. Felhőbe burkolóznak az impozáns hegyláncok.
Nézzük, látszódik még a menedékház, vajon? Igen. Úgy néz ki, még nem esett annyi hó, hogy a téli úton tudjunk felmenni, így november 30-án. Úgyhogy a nyári szerpentinező ösvényen fogjuk megközelíteni a menedékházat. Sikerült megelőznünk a felhőt, és arra fogunk tovább menni. Ott mennek az emberek. Ott mennek bizony. Lankadatlanul folytatjuk az emelkedést. A kilátás alakul. Meggyőző távolságot raktunk a felhők és magunk közé. Most pedig vessünk egy pillantást a további útszakaszra. Vessük, hol vannak az emberek. Ott vannak. Ott másznak a kis bolhák. Föl a dicsőhegyre. Menjünk hát. Mi is! Újabb jelentős eredményt értünk el. Az imént még ott kaptattunk felfelé. Most azonban már sokkal magasabban vagyunk. Tekintsük vissza a felhőre, ami felett diadalmat arattunk. Ott a felhő. Túratársaink kikatartóan kapaszkodnak fölfelé. Ahogy a felhő is. De egyelőre még előtte járunk. Nagyon próbálkozik a felhőzet. Íme itt van. De most már magasan fölötte vagyunk. Megpillantva ezt a sziklát, azt gondoltam, hogy igen, csak nagy szikla ez. De itt van egy még nagyobb. A szél pedig érdekes mintázatokat fut a hóban. Itt vagyunk a szlovák Yosemite-nél. Szemben pedig megpillanthattuk végre kellemesen közelről célpontunkat ott egy repülő. Szóval megpillanthattuk célpontunkat, a menedékházat. Küzdelmes a haladás most, de már nagyon közel járunk célpontunkhoz. Megcseletősen közel vagyunk. Ott van a célpontunk. Itt van hát a ház. Oly sokat küzdöttünk, hogy felérjünk ide. Az 5 tó katlanjában foglal helyet. Szemben pedig a meglehetősen tetszetős panoráma. A végeláthatatlan fellegekkel. Újabb nap virrat ránk. Ott van felvirradva a nap. Célpontunk pedig arra van, a távolban, méghozzá a Zöld-tavi menedékház. Ott vannak a büszke hegyek. Feltárultak hát előttünk a büszke hegy csúcsok. Nézzük meg közelebbről, mit is láthatunk itt. Ott a síközpont, mögött a hófogó táblák, és a Lomnici csúcs tetején pedig a híres csillagvizsgáló. Mi azonban most folytassuk utunkat a menedékházhoz. A nap első csobogás élménye. Elvetemült biciklisek, patakok csobogása, és elvetemült túrázók. Közeledünk az erdőborította hegyekhez. Ott vannak a sziklák. Csobogás 2.0. Folytassuk hát túránkat a fenyvesek között.
Gigantikus vihar tarolta le a Fenyves jelentős részét néhány évvel korábban, és most láthatjuk itt szomorú mementóként meredeznek ezek a fák. Mi azonban folytatjuk utunkat tovább. Meg annyi fa a hegy lábánál. A patak lankadatlan csobogásával már csak a lankadatlan túrázásunk tudja felvenni. A versenyt. A menedékházhoz való közeledésünkkel a látvány egyre csak fokozódik. Figyeljük meg, ahogy a hóborítás a szint emelkedésével a fenyvesekben megszűnik. Most pedig menjünk tovább! Egy újabb forduló, és nem csupán bámulatosan impozáns panoráma tárult fel tekintetünk előtt, de ugyanakkor végre a menedékház is. Íme, ott bújik meg. Úgyhogy menjünk tovább. Örömmel jelentem, hogy a közeledés folytatódik. Íme. Megjöttünk hát a menedékházba. Íme. Úgyhogy most együnk. Közelebbről is megismerkedtünk a menedékház személyzetének legszimpatikusabb tagjával. Most, hogy elfogyasztottuk az ebédünket, megsimogattuk a menedékházmacskát, indulunk is vissza a csodálatos völgyből. Itt van ez a jó nagy tó, és ez a tó, ez bizony folyik le a völgybe. Úgyhogy megyünk is tovább arra felé. Úgyhogy most irány a parkoló, onnan már csak 4 óra vezetés, és haza is értünk. Extrém szűk, fenyvesen kell átverekednünk magunkat, de még ez sem tartóztathat fel minket. Visszaérkeztünk a parkolótól nem messze lévő mezőhöz, ahol először érdemben megpillantottuk a hegységet, tehát egy igazából nem különösebben nevezetes helyre. Itt jól megfigyeltük újfent a hegységet már a lemenő nap fényében pompázik, de azért még a lemenő napnak is van ereje.